Keresők, első rész. Magyar jogszabályok keresése. A magyar jogszabályok keresője 7 féle paraméter szerint tud kereséseket végezni. Ezek a paraméterek hiányosan is megadhatóak, azaz lehetséges csak az évszámot, csak a sorszámot, vagy csak bizonyos kibocsátókat, vagy ezek tetszőleges kombinációját kitölteni. Így például végezhető olyan keresés, hogy a rendszer csak a 2012-es kormányrendeleteket listázza ki. Jelentősen könnyíti az igen nagyszámú kibocsátó szervezet és normatípus közötti választást a szűkítő ablakocska. Csak kezdje el gépelni a baloldali ablakba a keresett kibocsátó nevét vagy rövidítését, és jobb oldalon a rendszer azonnal felajánlja a lehetséges variációkat. Ha nem csoportos keresést végzünk, hanem kiválasztottunk egy jogszabályt, akkor a keresőben azonnal megadható, hogy annak melyik időállapotára vagy paragrafusára ugorjunk. A kereső természetesen az ismert jogszabályokat rövidítéseik alapján is elérhetővé teszi.